Sok szeretettel köszöntök mindenkit, kezemben van a OnePlus 15R. Ennek a cégnek az a szlogenje, hogy Never Settle, és hát most nagyon úgy érzem, hogy ez a szlogen nagyon erősen megdőlt, és az nem most kezdődött. A problémám az, hogy a OnePlus-t úgy ismertük meg, mint egy olyan céget, akik olyan telefonokat csináltak sok-sok éven keresztül, amelyek csúcsmodell kategóriájú komponenseket hoztak, csúcsmodelleknél olcsó árazással, és még volt bennük egy-két csavar, egy-két trükk, egy-két egyediség, egy-két jópofaság, és ebből a OnePlus 15R-ből ezek gyakorlatilag teljesen eltűntek, és a OnePlus belesimult nem csak ezzel a modellel, más modellekkel is, az Oppo kínálatába, aminek nem csak az az oka, hogy az Oppo kvázi visszahúzta magához a OnePlus-t hát organizációs szempontból, hanem az is az oka, hogy a legtöbb OnePlus telefonhoz valamilyen Oppo modell átfazonírozása, és még a szoftvert is az Oppo szoftveréhez igazították. Viszont, hát az a jó hírem, hogy azért nem teljesen reménytelen a helyzet, mert van egy csomó jó tulajdonság ennek a telefonnak, amiben még egy kicsit lehet érezni ezt a Never Settle életérzést. Az egyik az, hogy egészen szuper a kijelző, a másik az, hogy csúcskategóriás benne a hardware, ráadásul ugye elég gyors a töltési sebesség, és egy bődöletes méretű akkumulátor van benne. De a másik oldalon meg ott vannak a kompromisszumok, a gyenge kamera, vagy például az, hogy a szoftveres felhozatal és a szoftveres kialakítás, az egyáltalán nem nyújt semmiféle különlegességet. Szóval ez kapásból egy kicsit ilyen felemássá teszi ezt a kis rapid tesztet, és erre ugye ráteszi a pontot az árazás. Most, jelen pillanatban, hogyha te fölmész a OnePlus hivatalos európai webshopjára, és kosárba rakod ezt a terméket 12 GB RAM-mal és 256 GB belső tárhellyel, akkor 670 eurót kell érte fizetned, és adnak ajándékba egy 80 wattos Super VOC töltőfejet, ami viszont mindenképpen nagyon jó hír. Ehhez képest a magyarországi árazás az, hát bejelentették, hogy mennyi lesz, de lehet, hogy most nem annyi lesz, szóval az még kialakítás alatt van, de valószínűleg több lesz, mint ez a 670 euró, de mindenképpen az van, hogy 670 euróért, hogyha beteszed a kosárba, akkor ingyen kiszállítják gyakorlatilag EU-n belül bárhová, és nincsen rajta további költséged. Szóval induljunk ki ebből. Amikor a kezedbe veszed a telefont, akkor az első dolog, amit nyilván megnézel, az a kijelző lesz, és ez egy kifejezetten jó kijelző. Ez egy 6,83 hüvelykes, 1272x2772 pixel megjelenítésre alkalmas AMOLED kijelző, aminek a maximális frissítése 165 Hz, vagyis ebben a kategóriában a legmagasabb érték. Nem mintha erre olyan marha sok szükséged lenne, nagyon kevés olyan alkalmazás van, főleg játékok, amik kihasználják ezt a magas frissítést, de mindenképpen az van, hogy ez egy valami. Ráadásul, ami szintén jó a cuccban, hogy 3840 Hz a PWM benne, illetve, ami szintén nagyon jó, hogy kifejezetten jó a fénysűrűség. Ha normál állapotban használod, akkor teli fehér kijelzőnél 1200-1300 nitet tudtunk mérni, de ha a galériában dolgozunk, vagy a videólejátszóba, akkor fölmehet ez akár 3000 nit fölé is, szóval semmi, de semmi panaszunk nincs a kijelzőre, ez egy nagyon kiváló megjelenítő. Amire szintén nincs panaszunk, az a készülékház kialakítása. Vékonyak a kávák, nem vágja a kezet a sarkossága a telefonnak, mert a sarkok szépen le vannak kerekítve, nagyon finom ez a mat felület hátul, bár kicsit csúszós. Kicsit oppós lett a kamerasziget, ebben nincs különösebb meglepetés, de megvannak alul a megfelelő interfészek, jack csatlakozót mondjuk ne keressünk rajta, de úgy egyébként egy decens korrekt cucc, és van rajta egy extra gomb oldalt, ami hát régen ugye a OnePlus-okon egy ilyen csúszka volt, és némító kapcsolásra használtuk, most viszont csak egy sima gomb, és egy picit lehet programozni is, és a telefon tetején még infravörös portot is találunk. Szóval egy jól összerakott cucc, ráadásul meglehetősen ellenálló, IP68-69-es védettséget kapott, szóval elvileg jól bírja a vizet is. Egy jó készülékház, és hát ugye, ami a nagy szó, hogy annak ellenére, hogy ennyire vékony, annak ellenére viszont egy jókora akkumulátor van benne. Hardware-esen sincs okunk a panaszra, mert bár nem a legfrissebb Qualcomm Snapdragon van benne, de ez a 8 Gen 5, ami belekerült, ez ugye bőven-bőven elég erős, ráadásul egy picit jobban kordában lehet tartani a melegedését is, mint az újabb és erősebb processzoroknak, szóval rendben van, sok pontot hoz, minden fluidan fut rajta, tényleg a hétköznapi használat során is hibátlan, de hogyha megterheljük komolyabb erőforrásigényes 3D játékokkal, akkor sem jön zavarba. A szoftverünk pedig Android 16 köré épül, és azt mondja a OnePlus, hogy 4 év főverzió támogatást ad hozzá. Az igazából korrekt, bár azért vannak gyártók a piacon, akik ennél többet kínálnak, de azt mondanám, hogy így első blikre számok szerint ez egy korrekt ajánlatnak tűnik.
Miután ugye a OnePlus közelebb került megint az Oppohoz, ezért az Oxygen OS, ami eddig a OnePlus interfész jelentette, nagyon erősen származható a ColorOS-ből, amin az Oppo interfésze. Ez egyébként nem okvetlenül baj, csak nem elég egyedi, de van egy-két jópofa funkció benne, nagyon sokrétű a testre természetesen, nagyon sok apró extra tartalmaz gesztusvezérlés és egyéb szempontok alapján. Plusz ugye itt van ez az oldalsó gomb rajta, amit hogyha megnyomunk, akkor hát kapásból az Elmetér nevű alkalmazást nyitja meg, ami a OnePlus-nak egy ilyen AI megoldása, gyakorlatilag kvázi jegyzetelőnek fogható fel, bemondhatunk neki mindenféle dolgokat, és utána, hogyha eljön az idő, akkor azokat visszamondja, vagy adott esetben hát buszít arra, hogy ne felejtsünk el olyan dolgokat, amiket feljegyeztünk. Szóval, hogy egy jópofa dolog, de nem muszáj ezt használni, át lehet programozni más funkciókra is. Ezen kívül nyilván rajta van a Gemini, van még rajta egy-két AI megoldás, tolmács például, meg az írássegéd. Ezek főleg a nagy idegen nyelveken működnek, magyarul például nem. De hogy összességében az azt lehet mondani, hogy ez egy kellemes rendszer, nem gáz a használata. Van egy-két olyan bloatware, ami felesleges rajta, azokat érdemes törölgetni, és egyébként meg van egy-két olyan extra benne, amit más felület nem tud. Például ez ugye tud működni az Apple Watch-sal is, ami hát az androidos berkekbe egy kifejezett unikumnak számít, de egyébként is elég sokféle ilyen összekapcsolhatósági kommunikációs opció van benne, amivel egy picit könnyebbé lehet tenni a fájlok mozgatását, meg a szinkronizációt nem csak Android termékek, hanem Windows termékek között is. Na, amivel viszont nem vagyunk elégedettek, az a kamera, és lehet érezni, hogy itt próbálta a OnePlus spórolni. Ezen a telefonon 2 kameránk van, egy 50 megapixeles főkamera és egy 8 megapixeles ultraszéles. Na most ugye papíron már lehet tudni, az ultraszélesre nem lesz túl sok köszönet. A főkamera mellett van egyébként egy színhőmérséklet szenzor is, ami hát megpróbálja úgy állítani a fotónak a színhőmérsékletét, hogy leginkább illeszkedjen a környezeti körülményekhez. De az 50 megapixeles főkamera, hát így, ez nem egy különleges szenzor egyébként, ami ebben a telefonban van, de nagyon jól van megírva az algoritmus. Tehát azt lehet mondani, hogy a 12,5 megapixelre bindelt nappali képek kifejezetten jól sikerültek. Annak ellenére, hogy nem egy nagy szenzor, nem egy új szenzor, nem egy friss szenzor, de jól van megírva az algoritmus, szóval, hogy a nappali képeiden nem lesz baj. És még este sem jön zavarba, tehát ott azért picit, mintha szenzor ide vagy oda megbicsaklik egy kicsit a színhőmérséklet, és elmegy egy picit sárgásba, de hogy összességében arra is azt lehet mondani, hogy az esti képekkel sincsen gond. Ha viszont ugye azt gondolnád, hogy az 50 megapixelből milyen szuperül fogsz majd kétszeres zoomot használni, akkor viszont csalódni fogsz, mert annak ellenére, hogy hát ugye benne van a lehetőség, hogy ennyi megapixelből összeállítson egy jó minőségű digitális kétszeres zoomos képet, hát nappal még csak-csak elmegy, de este sajnos már látszanak rendesen a képhibák. Az ultraszéles kamera hát nem ígér túl sok jót papíron, és szkeptikusok voltunk, mielőtt elkezdtünk vele fotózgatni, de megint azon, hogy jól van megírva az algoritmus, tehát nappal egész jó képek készülnek, főleg, hogyha tudjuk, hogy milyen hardwareből hozza ki ezt a OnePlus. Este azért már a fizika korlátait nem lehet meghágni, szóval, hogy az esti fotók azok nem lesznek annyira jók, de azt mondanám, hogy ahhoz képes, hogy ez csak két relatív egyszerű kamera, ahhoz képest fotós képességekben sokkal többet nyújt a gyakorlatban ez a telefon, mint amit a specifikáció sugall. Videózni a főkamerával lehet akár 4K 120-ban is, az ultraszéles kamerának a felbontása viszont Full HD-ra van korlátozva. Ha Full HD-t választasz, akkor lehet menet közben váltani a szenzorok között, ha nyilván, hogyha 4K-t választasz, akkor csak a főkamerával tudsz dolgozni. Nappal ez is egyébként jó, tehát a 4K30-ban korrekt videókat csinál, nem mondom, hogy tökéletes, de azt mondom, hogy az árszintnek, hogyha ezt a 670 eurós árszintet veszem, helyek közben megfelel. Az ultraszéles kamerával videózni viszont nem nagyon ajánlott, az nappal ilyen jópofa snittekre talán elég, de az esti időszakban az nagyon, nagyon elgyengül. De összességében azt lehet mondani, hogy ahhoz képest, hogy mit kínált kamerás fronton így előzetesen így a hardware ismeretében, ahhoz képest felül teljesít a OnePlus 15R, de ahhoz képest viszont, hogy mennyibe kerül, ahhoz képest még ezzel együtt is azt mondanám, hogy a konkurensektől valamelyest elmarad. És ugye a készülék egyik adóásza, az akkumulátor, 7400 mAh-órás telepről beszélünk, ez egy szilícium-cén technológiás telep, azért tud ekkora lenni, és elvileg 80 watttal tölthető a OnePlus saját töltőfejével, amit hát külföldi rendelés esetén odaadnak most éppen ingyen hozzá. De hogyha neked nincs ilyened, hanem csak sima PD töltőfejed van, akkor is az 55 wattos töltési sebességet el lehet vele érni, szóval, hogy
vagy ez korrektnek mondható, és ennek megfelelően korrektül alakul az üzemidő is, tehát 9-10 órás képernyőidő benne van még aktív használat mellett is, ami azt jelenti, hogy egy kétnapos készenlétre fel lehet készülni, és csak 2 nap után kell keresni neki töltőt, úgyhogy ilyen szempontból viszont nincsen panaszunk, ami hiányzik belőle az a vezeték nélküli töltés, ez igazán beleférhetett volna ebbe az árszintbe, de úgy összességében azt mondom, hogy oké, és adatkommunikációs fronton is rendben vagyunk, mert a 2 nanoszín mellett még eSIM programozásra is van lehetőség, és ugye a telefon tetején pedig ott van az infraport. Szóval, van egy érdekes szituáció itt most az összegzésre rákanyarodva, azt mondanám, hogy ez a telefon, ez attól függ, hogy hogyan ítélem meg, hogy mennyibe kerül. Még 670 eurós áron is azt mondom, hogy picit túl van árazva. Már csak azért is mondom ezt, mert mondjuk Poco F8 Ultrát tudsz ennyi pénzért venni, vagy Xiaomi 15T Pro-t, szóval hogyha a kínai konkurensek között nézünk körül, akkor is vannak olyan ajánlatok, amik kamerában például többet tudnak nyújtani, mint az a termék, vagy adott esetben szoftveres támogatásban. Erre mondtuk régebben, amikor még a Never Settle az Never Settle volt, hogy hát oké, de van egy egyedisége ennek a terméknek, ez az egyediség, ez mostanra nagyon erősen megkopott, és ez egy elég tucat telefon, elég szokásos, nincs benne semmi olyan extra, nincs benne semmi olyan ötlet, nincs benne semmi olyan gag, amitől azt mondanád, hogy hú, hát ez egy különleges készülék, hanem igazából az van, hogy ez egy Oppo, egy picit át van fazonírozva, és az Oppo szériából sem emelkedik ki semmilyen szempontból, szóval, hogy egy picit unalmassá vált a OnePlus, és hát ugye nyilván Magyarországon ugye az árazás is nagyon számít, és az az ár, amit eredetileg mondtak rá, az teljesen el van tévedve, de hát hogyha megrendeled a oneplus.com-ról, akkor igazából már azt mondanám, hogy árban sem annyira gáz, csak valahogy hiányzik belőle az a kis plusz, ami ugye a nevében benne van, de mégis a készüléknek az általános használata mellett ez így hiányzik. Szóval ez egy ilyen tisztességes iparos munka. Látszik, hogy dolgoztak vele, jól megírták a kamerák mögé az algoritmust, tehát annak ellenére nem kell szégyenkeznie, hogy hardveresen, vagy kamera hardware szempontjából ez nem egy kiemelkedő modell. Látszik, hogy ki van találva a formaterv, látszik, hogy nagyon minőségi az összeszerelés és az anyaghasználat, van benne egy rendesen paraméterezhető korrekt operációs rendszer, kicsit korlátozott AI funkciókkal, de ez sokaknak igazából teljesen mindegy. Szóval, hogy egy decens kis készülék, de hogy nem kerültünk tőle kifejezett extázisba, és pont ez a problémám ezzel az egész modellel, hogy ez a OnePlus-os Extra Ease, ami régen annyira jellemző volt a márka minden telefonjára, az szinte teljesen eltűnt ebből a készülékből, és egy teljesen szokványos 12 tucat telefon vált belőle. Ettől függetlenül nem mondom, hogy nem érdemes megvenni, pláne hogyha ugye az eurós árat nézzük, de érdemes körülnézni a piacon, mert vannak egyéb készülékek, amik hasonló áron, mondjuk lehet, hogy kamerában, vagy kijelzőben, vagy szoftveres támogatásban picit többet tudnak nyújtani, de nem színnám le sem a telefont. Ha ezt a készüléket választod, mert olyan ajánlatot kapsz rá, akkor igazából valószínűleg nagyon sokáig problémamentesen fogod tudni használni. Van egy részletes cikkünk a Mobil Arénán, azt betettem ide a leírásba, szóval, hogyha további információkra, mérési eredményekre, képekre és videókra vagy kíváncsi, akkor azt nyomd meg. És egyébként pedig, ha úgy érzed, hogy ez nem volt egy haszontalan tartalom a számodra, akkor vannak körülöttem mindenféle gombok, amiket szintén megnyomhatsz, és akkor fel leszel iratkozva, és akkor nem fogsz lemaradni a későbben érkező videóinkról sem, amelyek nagyon gyakran jönnek ezen a csatornán. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!